tudom, mit keresünk itt, az a baj, a barátaik, meg mindenki az a baj. Ezért nem megyek oda, mert az a baj, az arca a baj. Ne sodorjon meg, az a baj. De nem tudsz sodorni, az a baj. Akkor meg minek kész? Az a baj! Az nem baj, ha megvegyük, az a baj! Azt hiszed, hogy szíves? Az a baj! Mert nem láttam még ilyet! Az a baj! mindig el kell mondani. Szerintem nem. Az a baj! Tudod, mi a baj? Az a baj! A szabadkőműves vagy, Az a baj! életűs materós vagy, az a baj. Ha semmilyen nem vagy, Az a baj! Érzékeled, táncoljál, az ötlet lesz el. Érzékeled, táncoljál, az ötlet lesz el. Tapasztalat van, tőled. menjünk a stúdióba, az a baj. Ha nevelek hisztól, az a baj. Ledobják! Az a baj. Ha aneszteziológus hívok a csirkéhez, és azt lesz, hogy lapátot akarjon, az a baj. Az a baj. Nem már, ez a Belefulladok! az a baj. Az a baj, ha kell forradni a közben, az a baj. Kiveszem a svájcból, az a baj. Ha kiskor forradni, az a baj. Sokat szívok, az a baj. Az a baj, sem között hozzá, az a baj. Kidejeztük, A hülyék, bazd meg! és nem nagyon abban. És nem figyelsz, hogy nem jön. Az a baj. Az, amit mondasz. Az a baj. Meg illetlen is az. Az a baj. Ha lassan beszél, nem zavar. Hogy nem hiszem, hogy befejezem, az is baj. Baj, hogy az nem csak neked baj, de hogy nem hisz róla, az a legnagyobb baj. Én tudom alapról, ez kisebb baj. Na, ez a problémán, ez a baj. Csak engem izgat. Az a baj. Izgathatna még valakit, az nem lenne baj. Jól felizgathatna valakit. Az jó tenne nekem is. Az csak nem baj. Kap be te! Egy kicsit Abba a faszomat, Budai! Hogy érzed magad? Hogy érzed magad? Hogy érzed magad ebben a helyzetben? Jól? Hát ebben a 12-ös ízben imádok lenni. Jó, oké. A vicc az, hogy most kezdek szomjas lenni.